nem felelt meg a kölcsönszerződésben foglaltaknak. A felügyelet megkeresése azért is célszerű, miután a pénzügyi szolgáltatások terén a fogyasztókkal szembeni tisztességtelen kereskedelmi gyakorlatról szóló rendelkezések betartásában is illetékes hatóság. Tisztelt képviselő úr, bízom benne, hogy a PSAF az ön által említett esetet is alaposan megvizsgálja, és megteszi a törvények betartásához szükséges feltételeket és lépéseket. Tisztelt képviselő, ugyanakkor felhívnám a figyelmet arra, hogy egyetlen példából nem lehet azonnal olyan általánosításokat levonni, mint amit ön tesz, vagy akár az interpellációja címében is a legalizált uzsora, ennél alaposabb vizsgálat szükséges ilyen jellegű kijelentésekhez. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, kérem válaszom elfogadását. Megkérdezem Z. Kárpát Dánielt, hogy egy percben nyilatkozik-e róla, hogy elfogadja, vagy sem a választ? Államtitkár úr, én szégyelném magam egy ilyen válasz elmondása során, ugyanis ön legalább olyan jól tudja, mint én, hogy itt valódi folyamatábráról beszélhetünk, nem egyetlen kiragadott példáról, és szégyen és gyalázat az, hogy a Jobbik szakértői csapatának kell ezt rendszeresen idehozni a ház elé, miközben önök pontosan arra hivatkoznak, arra az eszközrendszerre, amit nem tesznek elérhetővé. Hát hol van a drákói szigorúságú fogyasztóvédelem? Hol van egy olyan jogosítványokkal felruházott gazdasági versenyhivatal, PSAF, amely elejét tudná venni ennek a folyamatnak és rendszernek? Hát önök pont ezeket az eszközöket vették ki az utóbbi időben a fogyasztóvédelem kezéből, vagy nem adták a kezébe a további eszközöket. Tehát a mulasztás két fronton is fellehető. Látható az, hogy a brutális büntetőkamatokkal sújtott tartozásokra teljes és legalizált behajtóiparág épült. Ezt lehet nem elismerni, lehet elkendőzni a problémát, hogy a devizahitelesek kérdéskörét is áttoljuk a következő ciklusra. Ez mégsem felelős politikusi magatartás. Látható az, hogy a civilek is úgy reagálnak erre, ahogy kell, kollektív keresetek indulnak, és ha kell, akkor alulról induló kezdeményezések söprik ki a maffiát Magyarországról. Köszönöm a figyelmet. Képviselő úr nem fogadta el a választ, megkérdezem az országgyűlést, most szavazzanak. ...176 igen, 79 nem, nulla tartózkodás, az országgyűlés elfogadta a választ. Kulcsár Gergely, a Jobbik képviselője interpellációt nyújtott be a nemzetgazdasági miniszterhez. Valóban komolyan gondolja a kormány a magyar kis- és középvállalkozók támogatását címmel? Képviselő úr, a szó, 3 percben. Köszönöm a szót, elnök úr. Tisztelt államtitkár úr. A Nemzeti Ügyek Kormánya. Önök számtalanszor így határozták meg önmagukat, ami rendkívül hangzatos. A kormány folyamatosan hangsúlyozza, hogy a magyar gazdaság táplálkozásának egyik legfontosabb feltétele a magyar kis- és középvállalkozások támogatása. Ezt a kormányprogramban is megerősítik. Idézem. A nemzeti ügyek politikájának egyik fontos célkitűzése, hogy Magyarország váljék a közép-kelet-európai régió leginkább vállalkozásbarát országává. Ezentúl külön fejezet foglalkozik a hazai vállalkozások és az önkormányzatok viszonyával, vállalkozásbarát önkormányzatok címmel. A magyar vállalkozások versenyhátrányát a multikkal szemben önök nagyon helyesen többször hangsúlyozzák kormányprogramukban. Vállalkozásbarát önkormányzatokat óhajtanak, de ennek pont az ellenkezőjét cselekszi a fideszes városvezetők jó része, élén a Mintaváros Debrecen önkormányzatával. A civis városvezetői a közelmúltban olyan rendeletet alkottak, amely a már így is meglévő hátrány tovább növeli, teljesen ellehetetlenítve ezzel a magyar vállalkozókat. Az úgynevezett táblarendelet értelmében cégtáblákat, hirdetményeket csak a városi főépítész előzetes véleményének beszervezésével lehet kitenni. Ennek hiányában komoly büntetésre számíthatnak az amúgy is megsarcolt magyar vállalkozások. Ez a rendelet természetesen a multikat nem érinti, ők továbbra is a szent és sérthetetlen kategóriába tartoznak. Íme egy konkrét példa, amely hülyen szemlélteti a kialakult helyzetet. Egy bolt vezetője úgy gondolta, kitenne néhány reklámtáblát, ezért bement a főépítész irodájába, ahol az ügyintézők elmondták, hogy a McDonald's és a Burger King reklámja az etalon. Nem ezen multik igazodjanak a helyiekhez, hanem mi a multikhoz. A boltos azok mintájára elkészítette a látványtervét. Benyújtotta és várt bizalommal, hiszen olyan tervezet, amiért kértek. Aztán jött az elutasítás, nem illik a városképbe, de nem csak a reklám, de a bolt sem, így aztán át kell építeni. Egész baráti áron 4-5 millió forintból megvalósítható. A helyi magyar vállalkozók levelet is intéztek a polgármester úrnak, ebből idéznék. Minden kisebb egy üzlet, annál kevesebb lehetősége felülete marad arra, hogy felhívja magára a figyelmet. A multik és a nagy cégek már terjedelmükkel is feltűnőek, szinte lehetetlen nem észrevenni őket, míg a kisebb vállalkozásoktól elveszik a jogot, hogy létezősükre felhívják a figyelmet.
táblák leszerelése azzal a veszéllyel fenyeget bennünket, hogy elveszítjük vásárlóink egy részét, mert úgy gondolhatják, hogy megszűnt a vállalkozásunk, ami manapság sajnos nem szokatlan jelenség. A Jobbik helyi szervezete az Alkotmánybírósághoz fordult ez ügyben, ugyanis véleményünk szerint az a rendelet magába hordozza a magántulajdon szentségének megsértését, és hatalmi eszközökkel korlátozza a tulajdonhoz fűződő jogot, szabad gyakorlását, úgy, hogy ezen alapjoggal szemben nem helyezhető egy másik alapjog, amelynek védelmében indokolt lenne a korlátozás. Ezentúl korlátozzák a vállalkozás jogát, és a vállalkozások egyedi jellemzőit törlik el, és ezáltal a fogyasztók döntését is bénítják. Tisztelt államtitkár úr! Kormány megkívánja állítani a debreceni fideszes városvezetés az álmokfutását, mielőtt a magyar vállalkozók tucatjai tönkre mennének. Várom megtisztelő válaszát. A kormány nevében válaszadása Cséphalvai Zoltán államtitkár úr jelentkezik. Köszönöm a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt ház, tisztelt képviselő úr. Az interpellációjában egy helyi ügyet próbál országos szintűvé avatni, és ennek hatásait kéri a kormányon számon. Azért határozottan szeretném előjáróba kijelenteni, hogy a Debrecenben hozott intézkedések, amelyek egy városképi intézkedés, és a kormány kis- és középvállalkozásokat támogató politikáját nem célszerű összemosni. Két különböző dologról beszélünk. Ezzel azt hiszem be is fejezhetném a választ, de azért megengedi, kicsit tovább mennék. És hadd idézzem fel azokat a lépéseket, amelyeket a kormány tett a kis- és középvállalkozások érdekében. Egyrészt az elmúlt évben csökkentette a társasági adó mértékét. Eltörölt 10 kis adót. Egyszerűsítette a beruházások megvalósításához kapcsolódó engedélyezési eljárásokat. A Széchenyi Kártya programot kibővítettük, aminek szintén haszonélvezői a kis- és középvállalkozások. Elindítottuk a kis- és középvállalkozásokat segítő új Széchenyi tervet, és elindítottunk egy olyan adminisztrációs tehercsökkentő programot, amely 2012. január 1-től kezdve 500 milliárd forintnyi adminisztrációs terhet vesz le a vállalkozások válláról, javarészt a kis- és középvállalkozások válláról. Tisztelt képviselő, ezeknek az intézkedéseknek mindegyike a vállalkozások, döntően a kis- és középvállalkozások helyzetének javítását szolgálja, anélkül, mint ahogy az ön interpellációval hallhatnénk, hogy bármiféle zavaros sehova nem vezető, és úgy gondolom az országra pedig káros, multiellenes hangütése lenne. Cselekedni kell, ezt tesszük. Másrészt úgy gondolom, hogy teljesen elfogadható és érthető, ha egy város városképi okokból szabályozza a reklámok elhelyezését. Ez a törekvés nem a helyi vállalkozók ellen irányul, hanem a város érdekeit szolgálja, és ebbe bele tartoznak nyilvánvalóan a vállalkozók is. A gazdasági reklámok és üzleti felületek közzétételét szabályozza a 2001 évi 96-os törvény, amely elsősorban a magyar nyelv védelmét szolgálja, és amely kitér az üzlet feliratok, illetve üzlet elnevezésének szabályaira is. Szabályozza továbbá a reklám hordozók elhelyezését a műemlékeken és műemléki jellegű épületeken a kulturális örökség védelméről szóló 2001/64-es törvény, amelynek végrehajtási rendelete részletes engedélyezési előírásokat tartalmaz. Mindezek miatt válhatott szükségessé, hogy a debreceni önkormányzat megalkossa az említett helyi rendeletet. Minden településnek saját érdeke is, hogy helyi rendelettel szabályozza a közterületek használatát és rendjét, amelybe természetesen a reklámtáblák elhelyezése is beletartozik. Mindezeket figyelembe véve, tisztelt képviselő úr, nem gondolom, hogy a debreceni szabályozásos kisvállalkozások ellen történik, inkább érdekükben. Amennyiben ugyanis az üzlet felirat vagy a reklámtábla illeszkedik Debrecen városképébe, ez a vállalkozás és az adott üzlet érdekét is szolgálja. Megítélésünk szerint szó sincs arról, hogy egy ilyen intézkedés korlátozná a vállalkozási jogot, vagy eltörölné az egyedi jellemzőket, hiszen a városnak érdeke, hogy a helyi vállalkozások megmaradjanak, fejlődnek, és a kormánynak is ez a szándéka. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, kérem válaszom elfogadását. Egy perce van képviselőnek, hogy nyilatkozzék a válasz elfogadásáról. Tisztelt államtitkár úr, nem tudom elfogadni a válaszát, több ok kifolyólag. Az egyik az az, említette a társadalmi társasági adócsökkentését, ez pontosan a multik terheit csökkenti, nem a magyar kis- és középvállalkozókat. A magyar kis- és középvállalkozóknak kevésnek van 50 millió forint feletti bevétele, és több mint négyszeres az adóterhe a magyar vállalkozásoknak a multikhoz viszonyítva. Másrészt a debreceni rendeletet még a debreceni városvezetés aggályosnak tartja, annál is inkább, mert az alpolgármester úr a közelmúlva sajtótájékoztatót tartott, és
azt jelentette be, hogy talán változtatni kéne ezen a rendeleten, szóval nem ártana, ha önök egymás között is kommunikálnának. Az meg pláne nem ártana, hogyha a magyar kis- és vállalkozókat valóban támogatná a kormány és a fideszes városok vezetések. Nem tudom elfogadni a válaszát. Képviselő úr, nem fogadta el a választ, megkérdezem az országgyűlést, önök elfogadják-e? Szavazzanak most. Kimondom határozatot, 177 igen, 81 nem, nulla tartózkodással az országgyűlés elfogadta a választ. Tisztelt országgyűlés, 13 óra 26 perc van, áttérünk az azonnali kérdésekre. Az azonnali kérdések sorában elsőként megadom a szót Harangozó Tamás képviselőrnek, az MSZP képviselőjének, aki azonnali kérdést kíván feltenni a miniszterelnöknek. Miért tűri, hogy a saját kormányának tagjai meghazudtolják címmel? Képviselő úr, öné a szó. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt ház, hölgyeim és uraim! Ki kell söpörnünk a magánérdeket az állami vállalatok világából is. A magyaroknak elegük van abból, hogy az ő szolgálatukra létrehozott, az ő pénzükön üzemeltetett vállalatokat bűnözők szállják meg, és szervezetten hordják ki belőlük a közpénzt. Ezt ön mondta, miniszterelnök úr, tavaly októberben napirend előtt. Nézzük, mi történt azóta. Például a közbeszerzési értesítő múlt hét vagy 27-i hétfői számában jelent meg az a hirdetmény, amelyből kiderül, hogy a két másik céggel összefogó civil biztonsági szolgálat nevű cég nyert el a Magyar Nemzeti Vagyonkezelő ZRT által hónapok előtte meghirdetett vagyonvédelmi megbízást. A CBS korábban Pintér Sándor belügyminiszter tulajdonában állt, a kormányváltás óta a Magyar Villamosművektől és a Magyar Fejlesztési Banktól is megbízásokat kapott. Ezt a megbízást állítólag 2014. december 31-ig havi 100 millió forintért nyerte el. Másik két céggel, ami nagyon érdekes, hiszen abból az egyik a Magyar Honvédelmi Minisztérium elektronikai, logisztikai és vagyonkezelő ZRT-je. A másik cég szintén egy magáncég. Ami még szintén nagyon érdekes, miniszterelnök úr, hogy az öt ajánlat közül a legdrágábbat sikerült kiválasztania, hogy nem az MNV ZRT-nek. A legolcsóbb ajánlat mintegy 40%-kal olcsóbb volt, mint a nyertes ajánlat. Miniszterelnök úr, ma itt annak vagyunk tanúi, hogy magáncégek erkölcstelenül és szervezetten hordják ki a közpénzt. Ennek az ügyletnek felelősei Fellegi Tamás nemzeti fejlesztési miniszter, az MNV ZRT tulajdonosi jogait gyakorló miniszterként, Hende Csaba honvédelmi miniszter, a HMI ZRT tulajdonosi jogait gyakorló miniszterként, és Pintér Sándor felelőssége is nehezen megkerülhető, hiszen ez a cég mintegy 1,5 milliárd forinttal tartozik neki, mint magánszemélynek. Ha ez így van, miniszterelnök úr, és ha jól értelmezzük a büntetőjog mostani fejlődését, ha ön nem avatkozik bele, nem érvényteleníti ezt a szerződést, akkor ez a jövőben az ön őrizetbevételének is bűnpártolásként a megalapozását szolgálhatja. Nagyon aggódunk ezért, hogy ne így legyen, miniszterelnök úr. Kérdezzük, miért tűri, hogy saját kormányának tagjai meghazudtolják önt? Köszönöm szépen. Az azonnali kérdésre a válasz ugyancsak 2 percben. Orbán Viktor miniszterelnök úré. Tisztelt képviselőtársam, hölgyeim és uraim, a személyemet illető aggodalmakat igazán köszönöm. Egyúttal a leghatározottabban visszautasítom azt a kísérletet, hogy ön üzleti csoportok érdekében szólal fel a parlamentbe. Mindenki hallhatta, teljesen nyilvánvaló, miről van szó. Én nem gyanúsítgatom önt semmivel, de nyilvánvaló, hogy nem tetszik egy olyan döntés, amely a törvények betartásával született. Ha nem úgy született volna, akkor bátran meg lehet támadni ezt a döntést. De úgy tűnik, úgy született, ezért nem is megtámadta, hanem a rivális üzleti csoportok érdekében itt felszólal. Ez egy olyan magatartás, amit vissza kell utasítanom, mert méltatlan a magyar parlamentarizmushoz és méltatlan a választópolgárokhoz is. 1 perces viszont válasz, Harangozó Tamás képviselő úr. Köszönöm szépen a szót, miniszterelnök úr, a kommunikációs tréningek úgy látszik, hogy megtették hatásait. Én nem üzleti érdekekből szólaltam föl, már csak azért sem, mert itt van a kezemben az a írásbeli kérdés, amit Pintér Sándorhoz címeztem lassan egy hónapja. Egyetérte azzal, hogy állami feladat legyen az állami intézmények és állami tulajdonban lévő gazdasági társaságok vagyonának őrzésvédelme. Én ezt kérdeztem, mert azt gondolom, ahogy ön is mondta, miniszterelnök úr, nem kell magáncégek profitját gyarapítani az állami vagyon őrzésével kapcsolatban. Ennyi erővel, miniszterelnök úr, azt a 1,5 milliárd forintot, amit Pintér Sándor a vagyonnyilatkozatában is szerepeltet, hogy annyival tartozik neki ez a civil biztonsági cég, egyszerűbb lenne az MNV ZRT egyből átutalná a miniszter úr bankszámlájára, és akkor nem kéne ilyen közbeszerzésekkel szórakozni. Ellenkező esetben legyenek kedvesek betartani a törvényeket. Köszönöm szépen. 1 perces viszont válasz, miniszterelnök úré.
Az sem szép dolog, hogyha magáncégek érdekeit képviseli egy parlamenti vitában egy képviselő azáltal, hogy egyébként egy döntés törvényességét meg nem támadó föllépés helyett inkább nyílt politikai vitát csinál egy gazdasági vagy cégversenyből. Az pedig még kevésbé helyes megítélésem szerint, hogyha egy olyan párt képviselője, amely kilopta az ország szemét az elmúlt 4 évben. Kilopta az ország szemét. Egy olyan párt, amely tönkretette az országot, amely sportot űzött a korrupcióból, ebben az ügyben felelősségre kíván vonni bárkit a házfalai között. Köszönöm megtisztelő figyelmüket. Tisztelt Országgyűlés, Vona Gábor, a Jobbik képviselője azonnali kérdést kíván feltenni a miniszterelnöknek. Mer-e a miniszterelnök úr a cigányságról őszintén beszélni címmel? Vona Gábor képviselő úr, a szó. Tisztelt miniszterelnök úr, tisztelt elnök úr, tisztelt Országgyűlés! Aztán abban mindannyian egyetértünk, hogy a cigány probléma, a cigány kérdés az ország egyik legsúlyosabb problémája, amivel foglalkozni kellene. De egyelőre még odáig sem jutottunk el, hogy a vitát, érdemi vitát megkezdjük egymás között. Én azzal próbálok most segíteni, hogy ezt az általános kérdést, amit föltettem, megpróbálom 3 részkérdésre szűkíteni. Arra kérem a miniszterelnök urat, hogy ne úgy válaszoljon, hogy általában szokott, hogy a kérdés megmásítja, és aztán arra a kérdésre válaszol, ami el sem hangzott, hanem arra a kérdésre kérnék választ, ami majd el fog hangozni. Segítek abban is, hogy eldöntendő kérdések lesznek a kérdéseim, tehát akár igen, igennel, vagy akár nemmel, nemmel is lehet rá egyszerűen válaszolni. Az első kérdésem az, hogy a miniszterelnök úr gondolja el, hogy létezik Magyarországon cigánybűnözés, ennek kriminológiai értelmében, tehát nem kollektív ítéletről beszélünk, soha nem mondtunk ilyet, amit önök általában a szánkban adnak, hanem mint kriminológiai fogalom, létezik-e a cigány kisebbségre speciálisan jellemző bűnelkövetési forma Magyarországon, uzsorázás, fatolvajlás, fémtolvajlás, vagy ilyen nem létezik. Létezik-e a miniszterelnök úr szerint megélhetési gyermekvállalás, tehát nem felesleges élet, ahogy legutóbb a számba adta a miniszterelnök úr, hanem megélhetési gyermekvállalás, vagyis az, amikor sajnos családok, szülők nem azért vállalnak gyermeket, mert ez az életnek a nagy csodája, hanem azért, mert így a szociális és családtámogatási hálón belül plusz forrásokhoz jutatnak az adófizetők pénzéből. És a harmadik kérdésem, miniszterelnök úr fejében problémaként létezik az az etnikai robbanás veszély, ami a cigányság gyarapodásával kapcsolatos. Az, hogy Kelet-Magyarországon az iskolák nagy részében már nem hogy 50%-os, hanem 100%-os a cigány gyermekek száma. Problémát jelent ez a kormány számára, észlelik-e az ebben rejlő szociális, társadalmi és társadalombiztosítási veszélyeket, vagy ezt önök csak a magyar társadalom egy kevésbé fontos folyamatának tartják. Ezekre a kérésekre kérnék a miniszterelnök úrtól érdemi válaszokat. Köszönöm szépen. Válaszadás lehetősége 2 percben, miniszterelnök úri. Tisztelt elnök úr, tisztelt képviselőtársam, tisztelt ház! Kár, hogy az érdemi válasz a rendelkezésemre álló 2 percből el kell vennem néhány másodpercet, és azt kell mondjam önnek, hogy nem tartom udvarias dolognak, hogy meg akarja mondani, hogy hogyan válaszoljak. Ráadásul azt sem tartom helyesnek, és úgy érzem, nem is fér össze a parlamentarizmus hagyománya, hogy megmondja nekem, hogy én mit válaszoljak. Szeretném jelezni, hogy minden tiszteletem mellett ön nincs abban a helyzetben, hogy megmondja nekem, hogy hogyan és miképpen válaszoljak az ön kérdésére. Ezért úgy fogok válaszolni, hogy helyén valónak tartom, képviselőtársam. Tehát, ami a kérdést illeti, a kérdés lényegét. Először is mélyen helytelenítem, hogy ha kialakul egy olyan képzet, miszerint létezik egy olyan téma, amelyről nem lehet nyíltan beszélni, amelynek egyes részleteit, mintha kényszerűen homályba kellene hagyni. Nem értek egyet azzal, hogy ilyen helyzet létrejöjjön, mert ez a kérdés misztifikálásához vezet. Márpedig misztifikálása nincs szükség, ez a racionális gondolkodás és a racionális cselekvés akadályává válik. Ezért számomra a cigánykérdés nem valami fajta misztikus kérdés. Ugyanolyan gyakorlati dologról van szó a számomra, mint bármely más közösen megoldandó feladatunk esetében. Munka, tanulás, otthon, rend és biztonság. Ez a cigánykérdés lényege is, tisztelt képviselőtársam. 1 perces viszont válasz, Vona Gábor képviselő úr. Megkaptam a választ a kérdésre, mert a miniszterelnök úr nem mer, vagy nem akar őszintén beszélni erről a kérdésről. Azért merészeltem mégis az elején, én a miniszterelnök úrnak tisztában vagyok azzal, hogy mit szabad és mit nem, de ön az elmúlt hónapok során számtalanszor kitért a válaszadás elől, mint hogy most is kitért a válaszadás elől. Most sem mondta meg, hogy létezik-e cigánybűnözés a miniszterelnök úr szerint.
Most sem mondta meg, hogy létezik-e megélhetési gyermekvállalás a miniszterelnök úr szerint, és most sem mondta meg, hogy veszélynek tartják-e az etnikai eltolódást Magyarországon. Én arra kérem miniszterelnök urat, hogy vegye figyelembe azt a gyöngyöspatai üzenetet, amit szeretnék önnek tolmácsolni, idős hölgy mondta nekem, hogy mondja meg Orbán Viktornak Ona úr, hogy ha arra jár a parlamentben, hogy ne Strasbourgban, ne a Budapesten, a Magyarország gyűlésben álljon helyt, hanem jöjjön le ide egy pár napra hozzánk Gyöngyöspatára, költözzön be az én házamba, nézzen ki esténként az udvaromba, és akkor majd látni fogja, hogy mit jelent Magyarországon magyar emberek számára a cigánykérdés. Én erre kérem miniszterelnök urat, néha járjon kicsit Magyarországon, ne csak Brüsszel és Budapest között repüljön. Köszönöm. Egy perces viszont válasz Orbán Viktor miniszterelnöki. Tisztelt képviselőtársam! A magyar kormány egy olyan átszervezésen dolgozik, amely figyelembe veszi az összes magyar realitást. Az egyik ilyen realitás az, hogy nagyszámú cigány közösség él velünk együtt. A dolog az úgy áll, hogy miután a realitásokat figyelembe vesszük, ezért a cigányság realitásait is figyelembe kell venni, ideértve az együttélés minden nehézségét. Ez azt jelenti, hogy figyelembe kell venni az átszervezéskor a cigány gyerekek tanulási nehézségeit, a cigány felnőttek problémáit a munkavilágába, a cigányok tarthatatlan lakáshelyzetét, és azokat a közbiztonsági gondokat, amelyek a cigányok által lakott területeken jelentkeznek, és sok ezer ember életét megkeserítik, sőt egyenesen veszélyeztetik. Olyan átszervezésen dolgozunk, amelynek eredményeképpen le tudunk számolni az otthonról hozott hátrányokkal a tanulásban, figyelemmel tudunk lenni a cigány emberek elhelyezkedését akadályozó körülményekre, és azokat ki tudjuk iktatni, és világossá tudjuk tenni, hogy ebben az országban, mint mindenkinek, a cigányoknak is tiszteletben kell tartani a törvényeket. Köszönöm, megtisztelő figyelmet. Tisztelt Országgyűlés! Gona Gábor kérdése után Vágó Gábor, az LMP képviselője következik, aki azonnali kérdést kíván feltenni miniszterelnök úrnak. Hogyan lesz itt nyugdíjunk, mi van a kormány nyugdíj koncepciójában címmel? Képviselő úr, a szó. Tisztelt elnök úr, tisztelt ház, tisztelt miniszterelnök úr! Olyan kérdésről szeretném önt megkérdezni, amely hosszú távú kihatásokkal rendelkezik, és nagyon úgy tűnik, hogy ebben a kérdésben a kormány inkább a romboláshoz ért, mint az építkezéshez. Ez a nyugdíj kérdés. Az látszik ma Magyarországon, hogy a most nyugdíj előtt állók nyugdíja sincsen biztonságban, az önök generációjának a nyugdíja sincsen biztonságban, az én és az önök gyermekeinek generációja már álmodni se tudott arról, hogy lesz-e vala a nyugdíjunk. Önök azt ígérték, hogy az állami rendszerben visszalépők jobban járnak, mint akik a magánnyugdíj rendszerben maradtak. Az a koncepció, ami a múlt héten napvilágot látott, mégis azt feltételezheti, hogy azok, akik az állami rendszerben visszalépnek, ugyanúgy a munkavállalói járulékokat kapják csak meg, míg a munkáltatói járulékuk a rendszer fenntartására fordul csupán. Az a zsarolás, amivel önök visszatérítették a java részét a munkavállalóknak és nyugdíjbefizetőknek, úgy tűnik hatástalan volt, elvesztik ugyanúgy a nyugdíjuk java részét. Alacsonyabb és kiszámíthatatlanabb nyugdíjrendszer is, illetve nyugdíjak várhatóak. Az az ígéret, amit önök akkor elmondtak, hogy az Einstein-kor, hogy az egyéni számlák rendszere májusra kiépül, úgy látszik, ismét nem valósul meg. Hiszen most kezdtek el arról egyáltalán gondolkodni, hogy hogyan és miként épüljön fel az egyéni számlák rendszere. Az ígéretükkel ellentétben a koncepcióból világosan kiviláglik, hogy nem csupán a rendvédelmi dolgozók előrehozott nyugdíjából lesz segély, hanem minden egyes előrehozott nyugdíjból segély alapú lesz. Egy járulék alapú befizetés helyett ugyanúgy a kormány és az állam kényekedve szerint kapják majd meg a járandóságokat az emberek. Kérdéseim. Mikor lesz végre az egyéni számlás rendszer valósággá, és akarnak-e politikai és generációs konszenzust? Hallgassanak meg. Köszönöm szépen válaszát. 2 perces válaszadás lehetősége. Miniszterelnök úré. Tisztelt képviselőtársam, köszönöm, hogy egy ilyen fontos kérdést vetett föl, de engedje meg, hogy emlékeztessem arra, hogy zsarolásról beszélni, akkor, amikor az embereket törvény erejével kényszerítették bele abba a rendszerbe, ahonnan mi kiengedtük őket, az enyhén szóval is érdekes megközelítés. A másik dolog, amiről szeretném ön tájékoztatni, az, hogy semmifajta koncepció nem látott napvilágot.
A kormány két alkalommal is tárgyalt a nyugdíjrendszer átszervezéséről, és még több alkalommal fog is. Bizonyára föltűnt önnek, hogy amikor a kormány ilyen előterjesztéseket tárgyal, akkor a lap tetején mindig fut egy sor, amiben az van írva, hogy miután a kormány semmilyen döntést nem hozott, azért ami itt szerepel, az még nem a kormány álláspontja. Kérem ezért, hogy vegye komolyan ezt a feliratot. Amikor koncepciót hozunk nyilvánosságra, ott oda lesz írva, hogy a kormány ilyen és ilyen ülésén megtartott napirendi pont tárgyalás, akkor meghozott döntés alapján a nyilvánosság elé tárunk valamit, amit eldöntöttünk. De most ilyenről itt még nincsen szó. Ami a nyugdíjrendszer jövőjét illeti. Ön is tudja, hogy a magyar emberek nyugdíja veszélyben volt. Ön szerint még mindig abban van. Szerintem is vannak még veszélyek, azonban ezeknek a veszélyeknek a mértéke már nem hasonlítható össze azzal a veszéllyel, mint ami egy évvel ezelőtt még élő volt. Engedje meg, hogy azt is mondjam, hogy ha a kormány nem hozott volna gyors döntéseket, akkor a nyugdíjrendszer mára már össze is omlott volna. A mi elképzelésünk az, hogy átlátható, világos és biztonságos nyugdíjrendszert hozunk majd létre. Nyugdíjat csak a nyugdíjkasszából szeretnénk fizetni, és fordítva a nyugdíjkasszából csak nyugdíjat szeretnénk fizetni. Ma nem ez a helyzet. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, a nyugdíjtőzsdét megszüntettük, és a milliárdos spekulánsok kockázatát, amelyel a milliárdos spekulánsok kockáztatták a magyar emberek nyugdíját, azt felszámoltuk. A szociális konzultáció pedig kijelölte az irányokat három fontos kérdésben a számunkra, amely három fontos kérdésben adott állampolgári válaszokat irányadónak tekintjük, és ez is képezi majd az új nyugdíjkoncepció három alappillérét. Köszönöm megtisztelő érdeklődését. Viszont válasz Vágó Gábor képviselő úré. Tisztelt miniszterelnök úr, ön arra utal, hogy törvény erejével kényszerítették bele az egyik rendszerbe, ezt a törvényt egyébként a Fidesz frakció is annó megszavazta, de másrésztről. Az látszódik, hogy a kormányzat jelenleg rosszabb gazdája a nyugdíjbefizetés, nem jobb gazdája a kormányzat a nyugdíjbefizetéseknek, mint a magánnyugdíjpénztárak. Nem látszódik az, hogy miből lesz majd azoknak a dolgozó szegényeknek, akiket önök a vudu gazdaságpolitikával teljes mértékben kiszolgáltatott helyzetbe hoznak, azoknak a dolgozó szegényeknek miből lesz megélhetés biztosító nyugdíja. Mert az, amit valóban nem a kormányálláspontot nem tükröző irat mond, az azt jelenti, hogy a gazdagoknak sok nyugdíja lesz, a dolgozó szegényeknek még annyi nyugdíja se lesz, hogy a rezsit és az ételt pedig ki tudják fizetni. Mikor lesz igazságos nyugdíjrendszer, mikor lesz egyéni számla, és mikor lesz megélhetés biztosító alap minimál nyugdíj? Ezt szeretném kérdezni miniszterelnök úrtól. Köszönöm és egy szépen. Percben Orbán Viktor, miniszterelnök úr. Azt javaslom a képviselő úrnak, hogy a nyugdíjrendszer ezen rendkívül fontos és lényeges kérdéseit, esetleg a nyugdíjrendszerről szóló törvényjavaslat vitájakor vegyük elő. Az lehetőséget adna egy értelmes párbeszédre az egyperces válaszok és viszontválaszok helyett. Engedje meg, hogy most csak azzal az egyetlen mondatával foglalkozzam, mert ennek következménye lesz majd a benyújtandó törvényjavaslat tartalmára is, miszerint az állam nem jobb gazdája a nyugdíjrendszernek, mint a magánszektor. Ezt mi élesen visszautasítjuk. A mi álláspontunk pontosan fordított. A világgazdasági válság pontosan azt mutatta meg, hogy a modern világban nagyon nehezen teremthető biztonság, abszolút biztonság már nincsen is, de még mindig nagyobb biztonságban vannak a nyugdíjak egy államilag garantált állami nyugdíjrendszerbe, mint a magánnyugdíjpénztárakban. Erről szólt a világgazdasági válság. Mi ezt a leckét megértettük, és ennek figyelembevételével fogjuk beterjeszteni a ház elé a nyugdíjakról és a nyugdíjasokról szóló törvényjavaslatunkat. Köszönöm megtisztelő figyelmet. Tisztelt Országgyűlés, Ág Péter a Fidesz képviselője azonnali kérdést kíván feltenni a Nemzeti Erőforrás Miniszternek. Mi a kormány főbb irányvonala az új nemzedék jövőjéért program keretében címmel? Miniszter úr kijelölte válaszadásra Soltész Miklós államtitkárulat. Kérdezem képviselőt, hogy nem meglepő módon gondolom elfogadja a válaszadó személyét, képviselő úr. Ebben az esetben önné a kérdés lehetősége. Köszönöm a szót, tisztelt elnök úr, a nyugdíjasok után a fiatalok témájába szeretnék felszólalni. Tisztelt államtitkár úr, az új nemzedék jövőért program vitairatát június 18-án mutatta be Mihalovics Péter miniszteri biztos. A korábbi években is készültek már dokumentumok a témában, melyek azonban rendre a minisztériumi fiókokban landoltak. A miniszteri biztos szavaival élve az októberre elkészülő program, melynek alapját nagyban a már említett vitairat képezi, valóban a fiatalokról, a fiataloknak szól majd, valódi megoldás, útmutatót jelent majd
melyre soha nem látott módon szükségük is lesz. Az elmúlt évtizedek társadalmi-gazdasági változásaival új kihívások jelentek meg a fiatalok számára. Ezekben a folyamatokban a korábbi szocialista kormányok nem segítették az új nemzedék tagjait. Az ifjúsági intézményrendszert szétverték, a megszorítások pedig mindig elérték az ifjúságot. A családalapítás, a munkavállalás így egyre távolabbi vágyálom lett számukra. A gazdasági problémák mellett újabb kihívások is elérték a fiatalokat.